Redditor! Már lassan ordibál velünk, nyugodjál meg. Hello, gamer társak, remélem mindenkinek nagyon szép reggel napja és estéje van. Szevasztok, srácok, mi újság? Stanley Parable, Ultra Deluxe. Nem 2, hanem Ultra Deluxe. Ez nagyon fontos, mert elvileg én úgy hallottam, hogy erről is lesz szó a játékban, és ez lényeges lesz, hogy miért hívják Ultra Deluxe-nak, vagy hogy nem Stanley Parable 2 a neve. Hát mondhatni folytatás, vagy remake, nem tudom melyik, a 2013-as Stanley Parable nevezetű játéknak, aki esetleg nem ismerné. És hát ez a játék arról volt híres, és arról híres, hogy megmozgatja az agyadat. Nem olyan puzzle-ös, kitalálós szinten, hanem kicsit ilyen filozófikus a játék. Arról híres még, hogy annyira interaktív, hogy konkrétan minden percben figyelsz, akkor rájössz, hogy úgy töri meg széjjel, szanaszéjjel töri a negyedik falat, ahogy hívják, ugye, fourth wall, a játékos és a játék között, a narrátor, hogy összeszarod magad, tehát zseniális. Nem mertem elindítani sem egyébként, így stream előtt, hogy egyből benne legyünk, mert megmondom őszintén, elindítottam egyszer, hogy megnézzem, hogy nem crashel ki, hogy működik-e. Működött, de már akkor hozzám szólt a játék, hogy mert az elején megkér, hogy állíts be az időt, óra szerint. És beállítottam, és azt mondta, hogy hát nagyon örül, hogy komolyan vettem, és tényleg beállítottam a pontos időt, mert csak át is futhatnék rajta, sokan azt csinálják, és leszarhatom. Úgyhogy megajándékoz, azt mondta. Én nem tudom, mi van. A lényeg az, hogy ezt nem lehet elmagyarázni, hogy ez a játék miről szól, és milyen élményt kapsz vele, ezt át kell élni, meg kell nézni, játszani kell. Úgyhogy ezt fogjuk tenni. Please enter current time. Én beállítom, várjál, PM van, 1:50. Érted? Ő már 51. Nem mindegy. Beállítottuk. 1:51. Your favorite time of day. Or could you simply not resist giving the correct time again? Vagy megint nem bírtam magammal, és a helyes időt adtam meg. Tudja a játék, hogy mennyire élvezzük beállítani a helyes időt. Most már kíváncsi, hogy mennyire pontos az 1:51. Használjunk egy új slidert, hogy kitaláljuk. Mennyire pontos az 1:51? Még mindig 1:51 van, úgyhogy nagyon pontos. Az 1:50, mert még nem váltott 52-re az idő. You know? Can I just say regardless of accuracy of the clock, I'm having a great time adjusting these settings. Én is jól érzem magam itt a beállítások menüpontban. Még nem csináltunk semmit, de jól érzem magam. I wish we had more sliders, but we've gone through all sliders I have. Elfogytak a sliderek, nem tudunk több mindent állítani. Perhaps I can invent some new sliders to gather new data on you. Majd feltalál új slidereket, nem lehet nehéz. Néhány újat így van, hogy földob nekünk. Készen állnak majd az új sliderek a következő alkalom, amikor elindítjuk a játékot. És ez így van. Tehát a játék evolválódik konkrétan minden egyes alkalom, amikor játszasz vele, amikor elindítod, és mindig újat ad. Én nem tudom, hogy mennyire végtelen ez, mennyi újraindítást tudsz csinálni úgy, hogy új dolgokat kapsz, de hát néztem róla videót, és nem jutottak el a végéig azok, akiket néztem. Szóval meglátjuk, hogy meddig fogunk így eljutni, mi, meg hogy mennyit tudunk így streamben úgy, hogy még érdekes legyen. A narrátor mindenképpen marad eredeti nyelvű, mert hallani akarom a performance-t. Klik. This is the story of a man named Stanley. Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. 427-es alkalmazott. Number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. Nagyon egyszerű munka. This is what employee 427 did every day, Minden nap. every month, of every year. Csak nyomogatja a gombokat. Although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. Erre hát kitalálva Stanley. Was happy. És Stanley boldog volt. And then one day, something very peculiar happened. Ajaj. Something that would forever change Stanley. Ajaj. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. Ajaj. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say
high. Üres volt az egész Never in all hely. his years at the company had this happened. Nagyon This furcsa. complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. Ajajaj. As he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Igen, és most már mi irányítjuk a játékot. Oké, tehát az egérérzékenységet beállítjuk, ez szerintem így jó lesz amúgy. Na, hát ez ő a narrátor. Ő narrálja az egész játékot, ez a lényeg. Igazából most fogok pofázni, és utána már nem nagyon sokat. Tehát eltűntek az emberek az irodából, nincs munka, és ez nagyon furcsa Stanleynek. És így megyünk. Kiléptünk az irodából. All of Így. his co-workers were gone. Mindenki What did eltűnt. it mean? Mit jelenthet Stanley ez? decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. A meeting roomba mentünk. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Senkit nem találtunk itt. Senkinek egy nyoma, szála, haja. Itt van egy fénymásoló. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Oké, nyomogattam a bal klikket a fénymásolóra, és azt mondta, hogy mindent összefogdosunk, de ez nem viszi előre a sztorit. Igaza van a narrátornak, nem? Csak kíváncsi voltam, hogy mond-e valamit, és mond. Na várjál. Menjünk akkor tovább. Fogadjunk most szót egy elsőre, egyelőre. Mondjuk azt, vagy csináljuk azt, amit mond. A meeting roomba megyünk, ugye? Azt mondja, hogy a meeting roomba menjünk. Ez nem a meeting room. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Igen, a narrátor tehát múlt időben beszél, mintha már megtörtént volna, de a játék folyamatosan döntések elé fog állítani, hogy azt csináljuk, amit mond a narrátor, vagy szembe megyünk azzal, amit mesél. Bal oldalra mondta, ugye? Szerintem első végigjátszást csináljuk úgy, hogy szót fogadunk. Azt fogjuk csinálni, amit mond a narrátor. És akkor meglátjuk, hogy úgy milyen, és ne aggódjatok, lesz olyan is, hogy ellen megyünk neki. Yet there was not a single person here either. Nem volt itt senki. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Megyünk a főnök irodájába. Itt ilyen diák mennek, de maguktól amúgy. Using slides. Synergize. Bocsánat, hogy itt tökölök, felfedezek amúgy. Everyone is unique. You, most of all. Legfőképp mi vagyunk. Egyediek. Number of slides on this slide. Slides, charts. Charts and slides. Mi a fasz? Rated with charts on the same slide depict the same information. Okay. Rate of increase in graphs per slide. Please no more charts, please, I'm begging. Stop. Na jó. Ez a játék annyira a saját maga iróniája, hogy imádom. Annyira imádom. Broom closet. Ez kinyílt. Az eddigi ajtók nem nyíltak ki. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Nem volt itt semmi, és ezért visszafordultunk. És ha nem, akkor magamra is csukom az ajtót. There was nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. Oké. Én elhiszem ezt neked, csak figyelmen kívül hagyom. És összetapogatok Baffled that mindent. Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Doing sweet FA. Összetapogatom a dolgokat, miről beszélsz? Az valami, nem? Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Meg van zavarodva szegény, nem tudja miért vagyunk még mindig itt. Nincs itt semmi. You do realize there's no choice or anything in here, right? If I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. Jó van, hagyjuk.
Ne szórakozzunk vele. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Fölmentünk a boss irodájába, ami legfölül van. Executive bathroom. Buddy. To be rich, is it a crime? To commit crimes, isn't it rich? What a life it would be to have to pick just one. Oh. Micsoda magas röptű gondolatok. Buddy, nincs itt semmi, menjünk tovább. Itt lesz a főnök irodája? Nyomkodok. Mondj valamit, kérlek. Amúgy tetszik a hangja a narrátornak. Olyan kis... Ha már nem szerezték meg Morgan Freeman-t, akkor én elfogadom őt, mint narrátor. Staring into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? Senki sehol, What he senki. could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. Terrible and truth. so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 2845. Stanley ezt nem tudhatja, de a narrátor most mondta el nekünk. Mi van, ha rosszat ütök be? 2845 volt, ugye? 23 69. Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was 2845. 34 12. 2845. Jó, most már pofánkban dobja csak simán a számot, hogy írjuk már be. 2845. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Random. Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Azt mondja, sheer luck. Tiszta szerencse volt, nem tudtam mi a kód, honnan tudtam volna, nem mondta el senki. Kezd átmenni a játék ilyen... Halló? Jajjaj. Ez nem tudtam, hogy levisz. Nem? Eleve nem tudtam, hogy ez egy lift. De oké. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Oké. Jaj. Kezdünk magunkhoz térni, vagy hogy mondjam? Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Mind Control Facility. Erre van az escape. Erre meg a Mind Control Facility, ami nagyon jól hangzik. Mind Control. If flight is on, call external immediately. Jó. Akkor azt mondta, hogy oda megyünk be, szóval... Jó, bemegyünk oda. The lights rose on an enormous room packed with television screens. Whoa. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Hát jó lenne rájönni, hogy mi folyik itt. Mind Control. Micsoda titkolózások vannak itt. Kicsit se fura. Amúgy ez a hely, ezt tudjátok, hogy néz ki? Mint a Matrixba. Nem tudom a magyar nevét, az Architectnek a kis roomja. Tudjátok, miről beszélek? Ahova bement Neo, és ott voltak azok a izék. Ahol megfigyelték meg minden. Now the monitors jumped to life, their Whoa. true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Semmit nem jelent itt a szabadság. Nincs szabadság. Itt figyelik meg itt dolgozókat. Ajjajjajjaj. És mi is köztük vagyunk. Csak része vagyunk a rendszernek, ott vagyunk a 427-es, ugye? Azt hiszem. Jól emlékszem? This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Szörnyű. Had Stanley really been under someone's control all this time?
Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Full Matrix amúgy. Telibe. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Ne, Stanley. Jön rá, hogy más irányítja az életét. The heart of the operation controls labeled with emotions, happy or sad or content, walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Az igen. Innen irányítják az embereket. Vágod? Az érzelmeiket, meg a tetteiket, meg mindent. És Stanley maga a fejébe vette, hogy ezt most elpusztítja ezt a helyet. Offline-ba rakja, vágod? Offline-ba rakom, én bárkit offline-ba rakok. Mi van itt lenn? Semmi? Fények. Hello? Mind controls. Idle. Waiting for input. Szóval elpusztítjuk ezt a helyet, hogy ne tudják irányítani az embereket. Zseniális terv. A kivitelezés nem tudom, hogy fog működni. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. System power. Off. Hello? Blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? Yes. He had won. He had defeated the machine. Unshackled himself from someone else's command. Easy. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. Saját életünket éljük. It was perhaps nem irányít senki. Worth knowing. Stanley stepped through the open door. Szabadság! Stanley felt the cool breeze upon Micsoda. his skin. Érted? Feeling of liberation. The immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Gyönyörű. Ennyi, vége, kivittük a játékot, köszönöm szépen a figyelmet. The end is never the end is never the end is never the end. És visszakerültünk az irodába. Most ez egy ending volt? És azért kerültünk vissza, hogy újra kezdjük, és egy másik endinget csináljunk, vagy valami nem ment jól, ugye, hogy kellett volna mennie? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Csak kérdezem. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Nem, jobbra megyünk. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Csak hogy így megcsodáljuk az employee lounge-ot, megyünk. Tudjuk, hogy nem erre van. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Nem működik a... Adj egy szódát, vagy valamit.
Yes, really worth it being here in a room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Hát megéri. Maradjál már. Amúgy hogy hívják a narrátort? Szeretném a nevén szólítani. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Az lehetséges, hogy ezért hagytak el, mert ilyen szörnyű természetem van. At last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Nem megyünk balra, azt mondta, balra megyünk. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Ez egy csoda, hogy nem lettünk kirúgva már évekkel ezelőtt. Úgy annyira nem tudjuk követni a utasításokat. Kezdődik. Do not jump from the cargo lift while it is on motion. Or will cause death. Tehát penalty for jumping off the cargo lift. $5000. De will cause death. Tehát meghalsz, de $5000 bírságot kapsz. Még hogyha meghalsz. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. Nem vagyunk I realize ellenségek. that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Aha. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Jó van. Let me prove it. Bizonyítsd. Prove that I'm on your side. Give me a Egy chance. oldalon állunk. Bizonyítsd. Danger, danger everywhere. Szegényt félbeszakítottam, leugrottam a francba. És kiakadt. De rendesen kiakadt. Bár én úgy érzem, ez még nem a final form a kiakadásnak. Nem tetszett neki, hogy félbeszakítottuk. Akkor menjünk a danger fele. Bármi legyen is az. 2B1. Halló? 2B3. Warning, do not stand on this side of fence. Csak itt tudok állni, mert oda nem férek be. No buckets past this point. Nem lehet behozni vödröket. Vödör. Jó, nincs is vödröm. Now listen carefully, this is important. Nagyon fontos. Stanley walked through the red door. Stanley a piros ajtón ment be. Nem ment be a piros ajtón. Stanley a kék ajtón ment be. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. A piros ajtón ment be. Nem? Még mindig a kék ajtón ment be. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. Red door. Már lassan ordibál velünk, nyugodjál meg. De amúgy a kék ajtó jöttem be, mert itt a kék ajtó. Tudunk visszafele is menni? Most már nyilakkal jelzi, hogy arra menjek, de hogyha visszafele jövök. All right, fine, go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. Oké. Persze, hogy kíváncsi vagyok. Arra jövök, amerre mondtad, hogy ne jöjjek. You see? There's nothing here. Semmi I nincs haven't itt. even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Még nem fejezte be ezt a mapot, azt Ruining mondja. the entire story I had written out specifically for you. Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. Jó van már. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Let me take a stab in the dark at a new design and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Oké. Mit akarunk látni? Ezt kérdezi. Skill tree-ket, meg autókat, meg ilyeneket. És ezt tudom egyébként, mert ezt olvastam, hogy kifiguráz egy-két niche játékot. Office Space, Ceiling Light. Ja, hogy ezek lesznek majd, csak még nincsenek befejezve. A plafon, a mennyezeti lámpák.
Csak ide lettek rakva textúrák, hogy majd megcsinálja. Tehát most egy kicsit ilyen developer fal részét nézzük a játéknak. Okay, I'm going to stop you there. Now, Igen? tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Oké, tehát hogy több lett a játék attól, hogy több opciót adott. Nem 2 ajtót, hanem 3. Rate your experience. Én azt mondom, hogy profitáltunk belőle, de annyira nagyon nem. 4-es. So we're getting somewhere. Clearly there's something here that speaks to you. If I can be honest here, I really don't have any idea where I'm going with this. This whole third door thing was just a stab in the dark. But I guess you're into it, so let's keep this party train rolling. Okay. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Na, egy új fejlesztés. Mi ez itt? The Stanley Parable Worldwide Leaderboard. Leaderboard! Figyelj oda! Worldwide, érted? Ezek vagyunk mi? 9328-as helyezésünk van. Mennyi időbe telik eljutnod a helyes ajtóig? És ha megint itt megyek be? Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Igen, engem motivál, hogy van leaderboard, és kompítelek. 5. I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. Na, teszteljük. Mind taking a look at it, would you? Na. Perfect. Let me boot it up. Gyerünk. Nyomj.